Üdvözlöm a kedves nézőket, sziasztok! Jankovics Krisztián vagyok, és a Fédermánia műsorát látjátok. A mai napon kijöttünk ide a Pilismaróti öbölbe, busára pecázni, és nekem sikerült is akasztanom egyet. Mindjárt meglátjuk, hogy mekkora példány. Átment a botok fölött. Átjövök ide, hogy megmerítsük. A mostani horgászatunk apropója az nem más, mint az, hogy a Fédermánia Brumo Teamnek, név szerint Brunner Józsefnek és Mojzes Istvánnak sikerült megnyernie a legutóbbi pilismaróti busafogó versenyt. Most szeretnénk átadni nektek néhány értékes információt, hogyha ti is versenyen szeretnétek indulni, hogy mik azok, amivel minél több halat tudtok fogni egy 24 órás verseny alatt. Az egyik ilyen értékes információ például, hogy az a csapattag, aki megmeríti a halat, az fogja elrakni, az fog horgot akasztani, míg a másik, most pillanatnyilag én, ugye nekem sikerült fognom a halat, az az előre bekészített horgászbotot, és már ez is egy fontos info, hogy mindig legyen előre felcsalizott és bekészített horgászbototok, legalább egy versenykörülmények között, mert az idő az, mondhatnánk, hogy pénz,
Szóval az idő az hal. Egy versenyszituációban, általában egy busafogó versenyen egy-két hal súlya szokott a végén dönteni, és ez akár az utolsó percben is megérkezhet. Úgyhogy minél hamarabb dobjuk vissza szerelékünket. Érdemes odafigyelni az orsónak a fékére, hogy nyissuk ki, hiszen hiába voltunk itt most is hárman, szégyen nem szégyen, arra lettem figyelmes, hogy megszólalt a fék, nem vettem észre, hogy elvitte az úszót. Körülbelül másfél órája kezdtünk el pecázni, és eddig tágra nyílt szemekkel figyeltük az úszókat, de nyilván mikor nem figyel oda az ember, amikor kapás van, viszont így a botot nem vitte el a busa, és meglett, ez csak egy jó tanács, hogy mindig vagy nyeletőfékes, vagy nyitott fékű orsóval horgásszunk. Elsőre azt gondolom nem is rossz. Itt a versenyen sok 1-3 kg közötti busa mellett ez a méret volt a nagyobb példány, és ezek voltak a bónuszhalak, amiből hát nektek sikerült fogni jócskán, és most így elsőre is ez érkezett, talán nem véletlenül. Nagyon fontos volt számunkra ez a győzelem, hiszen már 5. éve került megrendezésre a Pilismaróti busafogó verseny. Kizárólag itt szoktak elindulni nagyon ügyes kínai csapatok, és ez idáig szinte mindig ők nyertek. De a folyamatos fejlesztéseinknek köszönhetően erre az évre végre sikerült feléjük kerekednünk. A versenyen készítettünk egy nagyobb alapozó etetést, melyet a végéig fenntartottunk, óránként 10 gombócot lőttünk rá. A mai napon is úgy néz ki, hogy ez a taktika beválik, hiszen az első hal az etetés középpontjáról érkezett most is. Ennyire pontos az 50 perc. Egyébként nem csak azért fontos, hogy ne legyen rajta tabletta, hanem azért is, mert hogyha van egy dolog, amiben biztos, hogy megegyeznek a busahorgászok, akik úszóval és tablettával pecáznak, az az, hogy a legtöbb kapás akkor érkezik, amikor picike a tabletta. És hogyha túl korán kivesszük, hogyha nem figyelnénk az időt, és csak arra hagyatkozunk, hogy hú, vajon mennyi ideje lehet benne, és kitekerjük, és mondjuk még viszonylag nagy a tabletta, akkor pont azt az értékes időt pazaroljuk el, amikor a legnagyobb eséllyel lehetne kapásunk. Az előző halat még csak most raktuk el a szákba, és itt a következő. Ahhoz képest, hogy ősz van, és a vízhőmérséklete az visszahűlt 20 fok alá. Ugye ilyenkor a busák általában már kevésbé aktívak. Ahhoz képest most viszonylag gyorsan jött ez a két kapás egymás után. Ez amúgy is jellemző a busákra, hogy csapatba jönnek, és hogyha az egyik úszónk eltűnik, akkor érdemes odafigyelni a többire is. És megvan. Szóval különböző mélységekbe horgászunk, és hogyha az egyik úszó eltűnik, akkor próbáljuk megfejteni, hogy melyik irányból jöhet a busa csapat, mert vagy balról, vagy jobbról érkeznek általában, a legritkábban belülről, és a mögötte levő úszót az gyorsan kitekerjük, és áthúzzuk annak a mélységére, és úgy dobjuk vissza, hogy hát ha ebből a csapatból még el tudunk csípni egy-egy szebb példányt. A mostani helyünk az viszonylag szerencsés, mert itt kicsi a víz, kb. 2,5 méter. Mikor lejjebb szoktunk horgászni, akkor 4-5 méteres vízbe pecázunk, és ott nagyon sokszor alakítgatjuk az eresztékünket, viszont itt, hogy ilyen pici a vízmélység, itt körülbelül ez a mellmagasság, amit most használunk, ez félvízen van, hogyha úszik a hal fenék közelbe, akkor is érzékeli a lebomló szemeket, hogyha vízköz jön, akkor is találkozik a cuccunkkal. Úgyhogy itt nem variáljuk túl, de hogyha mélyvízen pecázunk, akkor ez egy jó tanács, hogy érdemes, hogyha mondjuk a baloldali úszónk eltűnik, valószínű balról jön a busacsapat, akkor valamelyik úszót legalább átdobni.
annak az eresztéknek a beállításával. Ez a hal ez nem tudta, hogy akkor kell érkezni, amikor már picike a tabletta, ez viszonylag gyorsan jött, és még láthatjátok azt is, hogy másfél tabletta volt fölrakva. Ugye itt a srácok versenykörülmények között is azt variálták, hogy vagy 1,5 tabletta, vagy pedig másfél tablettával pecáztak. A másfélnél nagyon sokszor különböző színűt alkalmaztak, és az vált be a legjobban. Hát én most ugyanazt a szint raktam, ezt is megette. Azt tartom még fontosnak elmondani, hogy versenykörülmények között nem volt ilyen, hogy te botod, én botom. Aki hamarabb észlelte a kapást, az ment, megcsapta, fárasztotta a halat, addig a másik a tartalékbotot csaliszta, szerelte. Nem szabad időt elpocsékolni arra, hogy ne úgy horgásszunk, ahogy ilyenkor kell. Most is Brumi dobjam a másik botomat, amíg én végzek itt a csalizással. Számomra ez volt a legeredményesebb kombináció. Alulra egy teli piros, fölé egy fél sárga. Gondoljatok csak bele, hogy a Kínában élő busahorgászoknak velünk magyarokkal szembe több 10, de az is lehet, hogy akár 100 évnyi előnyük is van, és akik ide járnak Pilismarótra versenyre, kínai horgászok, azok ezt a tudást magukkal hozták, és nekünk ezt kellett beérni, és nyugodtan mondhatom, hogy a folyamatos fejlesztéseknek köszönhetően nem csak beértük, hanem már le is hagytuk őket. És ezt nem csak beszéddel tudom alátámasztani, hanem eredményekkel is, hiszen a versenyen két csapatunk is két kínai csapat mellé sorsolt, és mind a ketten jelentősen többet tudtak fogni a verseny ideje alatt. Azt viszont el kell mondjam, hogy az etetési stratégiát azt tőlük figyeltük el, hiszen előző években próbáltunk spombbal hígetetőanyagot etetni, hogy egy nagy felhőt képezünk, és abba próbáljuk megfogni a busákat, de rá kellett jönnünk, hogy nem ez a megoldás, hanem az, hogy a fenekező etetőanyagunkat beetetjük fenékre, és ez szépen felfelhőzik, ott tartja a busákat, és e felett a felhő felett kínáltuk fel a lefelé dolgozó tablettákat, illetve a tabletta és úszós etetőanyag kombinációt. Nem győzöm hangsúlyozni, hogy jelentős különbség van a kétfajta etetőanyag között, hiszen a fenekező az felfelé dolgozik, felszálló szemcséket tartalmaz, az úszós etetőanyagunk pedig abszolút lefele dolgozik. Persze, hogyha beetetjük ezt fenéken, akkor itt is, hogyha beletúr egy hal, akkor egy nagy felhőt képez, de alapvetően ez úgy lett létrehozva, hogy lefelé folyó sávot hozzon létre, ami alá odaáll a hal, és egy idő után ugye beszívja a horgunkat. Ez elérhető kettőfajta színben, semmi más különbség nincs a két etetőanyag között, csak az, hogy az egyik sárga, a másik piros, egyébként teljesen ugyanaz ízre, aromára. Itt a zacskóba nem tűnik pirosnak, de ahogy vizet kap, nagyon szép piros szín lesz, hogy azt láthattátok már, hogy bekevertük itt az elején. A tabletták ugyanígy kétfajta színben elérhetőek, piros és sárga. Mi úgy vettük észre, hogy ezekkel tudunk a legkönnyebben halat fogni, és ugye ezt kombinálhatjuk ugyanazzal a színű etetőanyaggal is. Apróságnak tűnhet, de mi mindvégig a botjaink mellett voltunk, míg láttunk olyan csapatokat, akik meg fönt az árnyékban ücsörögtek, és kapásuk volt, és mire leértek a bothoz, addigra a busa rég kirázta a szájából a horgot, és ezzel halakat vesztettek, és mi ezeket a halakat azért megfogtuk igazából. Igen, illetve mi azt is megbeszéltük, hogyha nem veszem észre a kapást, és a társam kiszúrja, hogy kapás van, és szó nélkül rámordít, hogy jobbos vagy balos bot, én bevágok, nem keresve az úszót, mert sajnos tesztek alatt volt hasonló ilyen, és halvesztésünk is volt.
ott speciál én voltam az elkövető. Rámordítottak, hogy Mojzi, jobbos bot. Rohanok a bothoz, kézbe nézem közben az úszókat, felülbíráltam saját magamba, hogy szerintem az akkor is a balos, kézbe vettem a baloldali botot, tekerem, semmi, leteszem, addigra a jobbos, amin tényleg a kapás volt, réges-rég kirázta magából a busa a horgomat, és nem lett meg a hal. Ez nem csak azért fontos, hogy jó bottal vágjunk be, hanem azért is, hogy addig a busa ne rázza ki a horgot a szájából. Továbbá a feladatokat is úgy próbáltuk elosztani, hogy ki miben erősebb, az vállalta azt a szerepet. Én például egész nap gombócokat gyúrtam, míg Brumi sokkal jobban csúzizik, az összeset ő lőtte be. Iskola példája most a csapatmunkának, éppen fönn voltam hátul, Brumi itt a botnál, és meg is fogta a halat. Hál' Istennek! Szépen! És a legnagyobb a mai nap. Nagyon sokat foglalkozom a felszereléssel, nem csak pontyhorgászatnál, hanem busahorgászatnál is. Így a srácok az én tanácsomra állították össze a szerelékeket, méghozzá úgy, hogy 3,5 librás boilicsbotokat használtunk. Próbálkoztam régebben féderbottal is, azzal is megoldható bedobni ilyen nagy úszókat, de sokkal kényelmesebb boilicsbottal, ráadásul az előtétzsinórnak a csomója ezeken a nagy gyűrűkön sokkal szebben száll ki. Az őzsinór az 0,35-ös méretű, amihez hozzá van kötve egy 35-ről induló, 57-re felvastagodó zsinór. Erre azért van szükség, mert ezen a vastag zsinóron sokkal nehezebben tekeredik meg ez az ólom. Az ólom egy teflon persejjel van ellátva, hogy ne sértse meg a zsinort. Alatta egy úszó rögzítő van, ami ugyancsak teflonbetétes, így nagyon könnyen csúszik még ezen a vastag zsinoron is. Aztán egy picike gumigyöngy, ami csak arra hivatott, hogy egyrészt a kötést védje, egy kicsit csillapítsa az ütést. Utána jön egy nagyméretű forgó, amiben a busafa van beleakasztva, ezt versenykörülmények között gyorsan le lehet cserélni, hogyha szeretnénk. És a busafa az megér néhány szót, hiszen ez a Federmániának a saját fejlesztésű busafája. Láthatjátok, hogy mennyire vékony. Ez egy saváló anyagból készült, a piacon kapható termékeknél sokkal vékonyabb, illetve sokkal strapabíróbb is. Ennek több jelentősége is van, ugye bedobáskor is kisebb a légellenállása, tehát messzebb is dobható, illetve kitekeréskor is sokkal könnyebb kitekerni. El vannak látva a fülei pici karikákkal, egyébként nagyon szépen be van sorjázott, tehát sehol nem sérti meg a zsinort. Ebbe a pici karikába tudjuk belekötni ugyancsak a zsinort, az se fogja megsérteni. Hát ezt átgondoltan terveztem meg, illetve hosszú idők alatt, amivel nekem problémám volt, azokat a dolgokat kijavítottam. Az alján található egy csavar, amit sokkal könnyebb kitekerni, visszatekerni, mint hogyha ezt az egész részt tekernénk ki, illetve majd ehhez kapható lesz egy kis ólom, illetve saválóanyagból készült betét, amit még könnyebb megfogni, még könnyebb kibetekergetni, illetve dobásnál stabilizálja magát a busafának a repülését. Ez a busafa egyébként többfajta hoz van, egy, illetve két tablettához, egy tabletta és etetőkosárhoz, illetve kétfajta szélességben lesz majd elérhető. Ez a szélesebb, az etetőkosaras verzió. Ugye most csak azért kitekertem a szereléket, hogy bemutassam, hogy elég nagy tabletta van rajta, ezt rajta hagyjuk, nem pocsékolunk, jöhet a tabi, a tablettára pedig jöhet egy ilyen PVA pufi, amit én úgy rakok erre rá, kettéhajtom, és átszúrom ezzel az anyaggal, aztán jöhet a csavar, láthatjátok is, hogy
milyen gyorsan lehet ezt felcsalizni a másikhoz képest. Ugye ebbe a PVA-ba akasztom bele a horgokat, hogy biztosan ne bogózódjon a szerelék. Így néz ki. Egyébként ez a busafa elérhető, ez a szélesebb verzió. Van egy egész szűk verziónk, ami itt jön a tabletta mellettel a két horog, illetve lesz olyan is, ami etetőkosárral ellátott, csak az etetőkosarat azt most levettem róla. Mindig nagy odafigyelést tanúsítunk a horgok hegyére. Meg kell nézni, hogy elég hegyesek-e, hogyha nem, akkor meg kell fenni őket, vagy le kell cserélni, hiszen ezeknek a hegyén múlik az, hogy mennyi halat fogunk, mennyi olyan kapásunk lesz, hogy látjuk, hogy kicsit beleránt az úszóba és ott hagyja, hogyha ez történik, akkor két probléma lehet. Az egyik, nem elég hegyes a horog, a másik meg, hogy túl pici úszót használunk. Nekünk a 120 és a 150 g-os úszók váltak be a leginkább. Az ennél nagyobbak is jók lennének, hiszen azért kell minél nagyobb úszó, hogy ezt amikor elhúzza a hal, az úszónak a felhajtó ereje akassza be a horgot a hal szájába egy kicsit, és utána mi a bottal nagyon. De hogyha picike az úszónk, legtöbb busahorgásznál egyébként 50-60 g-os úszókat látok, picike az úszónk, akkor az önakasztás nem történik meg sok esetben, lehúzza a hal az úszót, kicsit rázogatja a fejét, és egyszerűen kiakad belőle, mert nem akad be a horog annyira, hogy az elég húst fogja. Túlságosan nagy úszókkal pedig már az a probléma, hogy egyszerűen nem tudunk vele nagyot dobni, mert nagyon kalimpál a levegőbe. Ezért válasszuk mi ezeket a 120 és 150 g körüli verziókat. A cérna ütköző az most mellmagasságban van nekem, ez kb. Olyan 130 cm. Ugye ez fogja megakadályozni, hogy az úszó tovább csúszson. Az ólom az lemegy fenékre, följön víztetőre az úszó, és így tartja majd a szerelékünket. Víz tetejétől 130 cm mély. A másik botomon pedig egy szűkebb fa prototípusát láthatjátok. Körülbelül fél centire megy a tabletta mellettel a horognak az előkéje. Nap folyamán egyértelművé vált, hogy jobbról érkezik a hal, ezért délutánra átültem jobb oldalra, és itt is a szép hal. Az őszi időjárás és a lehűlővíz ellenére a mai napon 6 darab halat is sikerült fognunk, amivel én abszolút elégedett vagyok, de szerintem ti is. És egyébként nagyon érdekes, amit a Bruni az előbb mondott, hogy észrevettük, hogy jobbról érkezett a hal, Moizinak volt a legtöbb kapása, én középen még csipegettem belőlük, mondjuk hozzátartozik, hogy én messzebb is horgáztam, mint Moizi, tehát el tudott úszni az úszói mögött. Brunihoz viszont már nem igazán jutottak el a halak, ezért a végén gondolt egyet, és fölült jobb oldalra, és nagyjából 10-15 percet kellett várni, és meg is érkezett ez a hal. Szóval, hogyha nem versenyen vagytok, hanem hétköznap csak kimentek horgászni, akkor ezt érdemes megfigyelni, hogy merről jön a busa, és esetleg a többiek fölé vagy alá ülni. Remélem, hogy ez alatt a film alatt tudtunk még olyan információkat átadni, amelyet a jövőben hasznosítva majd több halat tudtok ti is fogni. Köszönjük szépen, hogy mai napon is velünk tartottatok. Sziasztok! A film elkészítése óta a horgászok igényeihez igazodva, illetve a vízhőmérséklet változáshoz is elkészítettünk 4 különböző oldódási idejű tablettát. A bal kezemben láthatjátok a sárga színű tablettát, a jobb kezemben pedig a piros színű tablettákat. A 4 fajta verzió közül a leggyorsabban oldódó, amit a mostani időszakra ajánlok, az a hidegvízi gyorsan oldódó. Aztán, ahogy haladunk előre az időbe és melegszik a víz, jön a gyors oldódású, amit mi versenykörülmények között használtunk és azzal nyertünk versenyeket. Aztán, hogyha még melegebb lesz a víz, akkor a normál oldódású, illetve folyóvízre egy kötöttebb szerkezetű tablettára van szükségünk. Ide találtuk ki a lassan oldódót, de akár használhatjátok éjszaka is,
amikor úgy döntötök, hogy kicsit magára hagyjátok a botokat, ezt többször láttam már versenykörülmények között horgászoktól, hogy 3-4 órán keresztül benn voltak a botok, ez a tabletta bírni fogja azt is. A piros tabletták ízesítése Mána Eper lett, a tesztjeink alapján ez egy nagyon jó aromakombináció, a sárga tabletták ízesítése pedig maradjon titok, egy biztos, a busák nagyon szeretik. A busafákból pedig végül 4 fajta verziót készítettünk, mert mi ezeket használjuk. Van 1, illetve 2 tablettás verzió. Itt jól látható, hogy mennyire szűk maga a busafa, egész a tablettához közel jön el ugye a horog, illetve itt vannak a szélesebb busafák, ezek az etetőkosaras verziók. Ebből az egyik változatra tudtok nyomni a kosárra etetőkaját, és fölé vagy alá rakni egy tablettát, ízlés és tapasztalat szerint, illetve kapható még egy sima egyetetőkosaras verzió is. Ebben a csomaglásban találhatjátok meg őket a boltok polcain, elérhetőek stabilizáló súllyal, illetve anélkül is. Köszönöm szépen, hogy a mai napon is velem tartottatok, sziasztok!